Na nézzük a vektorokat a koordináta rendszerben. Most tegyük fel, hogy ez itt egy térkép, jó? És te valahol itt laksz. És a haverod pedig valahol itt lakik. Jó, ahol te laksz, az az A pont, ahol a haverod lakik, az a B pont. Ezek a vonalak itt pedig az utcák. Ja, azt mondod, hogy te el szeretnél menni a haverodhoz, tehát A-ból neked el kell jutnod B-be. Tehát innen el kell jutnod B-be. Hát mit kaptál igazából? Egy vektort. Tehát mit csinál a vektor? Megmondja, hogy honnan, hova jutsz. Tehát igazából egy ilyen iránymutatást. De most gondolj bele logikusan. Hogyha ezek itt az épületek, akkor úgy, mint Hawk, így átmész a falakon, az épületeken, vagy mint minden más normális ember, kilépsz a házból, az utcán mész egyenesen egészen addig, amíg a szemed sarkából észre nem veszed, hogy ja, ott lakik a haver, és akkor fogod és bekanyarodsz. És akkor végül is milyen utat teszel meg? Ugye egyenesen, vízszintesen mész 1, 2, 3, 4 egységnyit, 4 utcányit, majd innen teszel 3 utcányit. Az út, amit megtettél, meg igazából a kettőtök közti távolság, na, tisztulj ki, az egy derékszögű háromszöget alkot. Amiben a befogók igazából semmi más, mint az AB vektornak a koordinátái. Tehát, hogy az első koordináta az mindig a vízszintes mozgást adja meg, tehát, hogy a kezdőpontból vízszintesen mennyit teszel meg, és a második koordináta pedig azt adja meg, hogy függőlegesen mennyit teszel meg. És hogyha ki szeretnéd számolni, hogy légvonalban mennyi a távolságotok, azt ugye a vektor hosszának nevezzük, azt abszolút értékjelbe rakjuk, és úgy számoljuk ki, hogy mivel ez egy derékszögű háromszög, ugye ha eszetekbe jut Pitagorasz, ha nem, akkor egyszerűen megtanulod a tételt, hogy mindig gyök alatt, az első koordináta négyzeten, plusz a második koordináta négyzeten. És innentől kezdve itt a számológép, még egyet súgok, ha ilyenfajta számológéped van, érettségén az nagyon sokat segít meg, hogyha bajban vagy a számokkal, meg a műveletek sorrendjével, stb., akkor ebbe be tudod írni a számolást úgy, ahogy van. Tehát megnyomod a gyököt, és a gyökjel alatt ott van, hogy 4 itt a másodikon jel, plusz 3 a másodikon. Ha ki akarnál lépni a gyökből, mert gyökön kívül kéne valamit, akkor ezzel lépsz ki. De nekünk nem kell. És látod, egy az egyben úgy néz ki a számolás a számológépben, mint a papíron. Megnyomod az egyenlőt, az 5. Tehát ez azt jelenti, hogy a vektorod az 5 egységnyi hosszú. Egyébként, hogyha a vektort nem koordinátáival adják meg, mert nyilván ez a vektor itt is lehet, tehát hogyha mit van egy osztálytársad, aki például itt lakik, és ide szeretne jutni, tehát innen ide, mit veszel észre? Ugyanazt a vektort kapod, mert ugyanúgy 4, 3 a koordinátája. Tehát ugyanannak a vektornak ugye végtelen sok reprezentánsa lehet, tisztulj már ki. Konkrétan akkor tudom megadni a vektort, hogy hol van a síkban, hogyha megadom a kezdőpont és a végpont koordinátáit. Például itt le tudod olvasni, hogy az A pontnak mennyi az első koordinátája, ugye origóból 2-t előre 1-et fel, tehát az A pont koordinátái 2, 1, és a B pont koordinátái, ugye az origóból hogy jutsz el? Úgyhogy 2, 4, 6-ot előre, és 4-et fel. Jó. Szóval, hogyha koordinátái vannak meg, ugye a kezdőpontnak, végpontnak, de te ki szeretnéd számolni a vektor koordinátáit, akkor ugye az a szabály mindig, felírod a vektort, az AB vektor azt jelenti, hogy A-ból mész B-be, ugye a végpont koordinátáiból kivonod a kezdőpont koordinátáit. Tehát első koordinátát megkapod úgy, hogy 6, mínusz 2, második koordinátát megkapod, hogy 4, mínusz 1.
Tehát az AB vektor koordinátái 6-ból 2, 4, 4-ből 1, az 3. Egyébként, hogyha a BA vektort szeretnéd felírni, ez egy ilyen kis megjegyzés, akkor ugye pont fordítva kellene, akkor az A-ból kellene kivonni a B koordinátáit. Nézd csak, 2 mínusz 6, az mínusz 4. 1-ből 4-et, az mínusz 3. Mit veszel észre? Megfordítottad a vektor irányát, és a vektorok ellentetjét kaptad. Ugyanazok a számok, csak ellentétes előjelek.